Sziasztok, itt Proxy. Sziasztok, itt pedig Gergő. Az új sorozatot fogjuk elkezdeni immáron harmadszor. Vagy 26-szor, nem tudom számolja. Nem, hát megcsináltuk az első videót, két videónk van egyébként kész, viszont az elsőt újra kell csinálnunk, ugyanis Kempte is fogta magát, és elcseszte a hangot. És 27 percnél a 43 perces videóból elcseszte a hangot. Na mindegy, úgyhogy Nyasgemnek a Sit and Go-ival kezdjük, a alias Opus néven, Kampóka néven ismert, csak fulltiten játszik Nyasgem, ilyen kellemes. Gondolom az oroszok alapból szeretik. Na hát a következő, tehát amiről beszéltünk is, Leakfinder videósorozatot fogunk csinálni. Az általatok beküldött Sit and Go-kat fogjuk jellemezni, illetve hát nyilvánvalóan majd egy-kettő sajátot is. Gergő, mit fogunk használni, illetve hogy fog kinézni ez az egész? Úgy néz ki szerintem, hogy egyelőre egy Hold'em Manager plusz egy Sit and Go Wizard kombinációval fogjuk kezdeni. Hát még most egy pókerstól, meglátjuk, hogy még kell-e valami segédprogram. Nagyjából úgy fog kinézni, hogy megpróbálunk range-eket felállítani, hogy mit, hol, mivel, miért csinálunk. Illetve hát nyilván az ellenfeleket elemezzük, igaz? Most full tilten nekünk is elég sok információnk van, most annak ellenére, hogy itt a Hold'em Manager nem mutatja, de elég sok információnk van ezekről az emberekről is, akik az asztalon ülnek, úgyhogy tudunk hozzá egy kis hozzáadott értékként némi infót mondani. Hát itt első ránézésre kik az ismerős arc? Hát Riches to Rags, ő egy reg, ő egy nyerőreg, ő egy nagy nyerőreg, azt tudom, aztán Fishbone egy 1%-ról is emberket talán, egy Breakeven 1%, aztán Ivan Ager szintén. Ő egy fish szerintem. Nem. De lehet, de azt tartja, hogy itt majd meglátod, hogyha valamikor betölti, mert elvileg be fogja tölteni előbb-utóbb. Tehát neki ilyen 25 per 12, és nem nagyon hiszem, hogy ilyen statokkal lehet. Hát nagyon minden, szerintem Breakeven körül van különben ő is. Lehet mindegy. Még Finnur Ashről annyit kell tudni, hogy ő egy nagy nyit, tehát egy 13 per 9-et játszik. Erre emlékszem is a múltkori videóban, amikor csináltuk, csak most a Sit and Go Wizardja Gergőnek van regisztrálva, ezért most az ő gépén csináljuk ezt a videót, úgyhogy Finnur Ash lesz is vele összetűzésünk, arra emlékszem, ugye? Tehát 13 per 9-et játszik, és egy nagyon nagy nyit, tehát az emeléseire illik adni. Jó, hát előjáró Bahényi. Ventus Odán, ő még valahogy ismerős. Ventus Odán. Nem? De, ha valami rémlik, hát majd kiderül. Meg hát amit látjuk, az olasz barátunk 40 per 19, hát ő olasz. Statjai lapján is olasz. Tehát jó játékos nem lehet, ennyi. Hát, ja. Ennyi a lényeg. Jó. Jó, hát vágjunk is bele szerintem. Milyen range-el emelünk itt például az első handben? Hát első handben itt, mit tudom én, ilyen 8-as pár plusz. Az dáma mondjuk. Hát innen az Ázbújás. Ázbújás szerintem benne lehet, akár még az off is. Talán királydám a szútit, ilyesmi. Ja, egyébként nem tudom ezt az előző, tehát második ideben mondtuk el, vagy az első. Tehát minél fishibb az azt, minél inkább calling station, annál lazábban lehet emelni. Hát ha még egyszer elmondjuk, az nem baj. Ja, ez mondjuk igaz. Tehát, hogyha mondjuk egy, tele van az asztal fishy játékosokkal, akik ilyen 75 per 2-t játszanak, akkor sokkal lazábban lehet emelni, tehát akkor ki lehet terjeszteni az emelő range-ünket szerintem ilyen kicsit gyengébb Broadway hendekre is, amikkel még mindig implied odds-unk lesz a fish-ek ellen, ugye, hogyha top pár floppulunk, akkor ők bebrókolnak le, nagyon gyakran, mit tudom, király 4 off-fal. Világos. Úgyhogy akár még, tehát egy ilyen fishy basztalon még UTG-ből is meg lehet emelni például a királydámát, az ászbújt, mondjuk nem, ez nem a standard játék, de azért nem állt szem előtt tartani, mondjuk nyilván ez most nem annyira igaz. Ez egy kevésbé fishy asztal. Hát ja, itt azért van 3-4 reg, aki. Jó, hát lássuk akkor, nem? Többet nézzük, hát hogy nézzük meg, hogy hogyan tovább. Hát 7-8 off. Itt körülbelül ugyanazzal az emelő range-el dolgozni hát, ja. Az előzőben. Most viszont itt már feszülünk. Itt már ázbújval nem is emelni. Ja, hát 9-8. Igen. UTG-ből egyébként tényleg 9-es pár, néha csak 10-es pár, ázdám a szújti rász király kávé, csak ezekkel szoktam emelni. És nem is kell nagyon mixelni ezt, mert tényleg fölösleges. Sit and Go nem igazán erről szól. Na, vezetünk. Vezetünk. Na, közben megjöttek a statok, látod? Na, előkerültek, igen. Ja, látom, ez a testatjaid igaz, 3K hand reaches to Rex-ről. 16 per 13-at játszik csak a fordítva. Ja, Ivan így 20 per 13, 23 per 10. Ja, egyébként a... Látod is Finn úr neked 5 per 3. Ja. Amit még el kell mondani a statokról, az a 71-es szám, ez itt a fold to
Fold BB to Steel, a 29 az az SB Steel, tehát ez rendkívül alacsony, tehát ez a 29. Igen. A 18, az most így hirtelen meg nem mondom, hogy mi. A 18, ez a Button Steel lenne, igen. Ez az 50 pedig, ez, igen, ez az én speciális statom a fishek ellen. Ez a Bet In Position VS Miss C-bet. Tehát rengeteg fish van ilyen, főleg oroszokra, illetve brazilokra jellemző. Az olasz arc is úgy eléggé hatalmas. Igen, az jellemző, hogy any flopon bet pothot, hogy csekkelnek hozzá, és így ászpárral elég gyakran szoktam azért csekrézelni flopon. Meg amúgy is jó mixelni néha a játékot ilyen szempontból, hogy főleg fishek ellen ez nagyon jó alkalmazható, hogyha csekkelsz, akkor ez nem mindig az, hogy a check foldolsz. Ez igazán azért az elég gyakran előfordul. Hát igen. De azért Batteron innen már elég lazán megszokott. Hát az olasz ellen nem, azt beszéltük már. Nyilván az olasz ellen nem, de azt mondom, tehát, hogy 4 hatásra szóba sem jön persze, de mondjuk egy őszinte játékot játszó random 12 per 10-es reg ellen, tehát itt azért elég lazán, nem ilyen ennyi játszó. Persze, persze. Két ilyen emberül a párral, a vakokon, akkor belőlük fogunk már gazdagodni. Persze. Akkor belőlük érünk ITM. Ingyen 60 chip. Ezt mondtam is az előző videóban, nem is tudom, hogy... Na mindegy, szóval, hogy meg fogom majd nézni, hogy ITM szerint ez hány százalékban lesz, hány százalékban kell működni a lopásunknak, de erre még igazából lusta voltam. Majd a harmadik videóban lesz, a harmadik mert videóban. Ez csak az első, igen, igen. Igen, tényleg, mert ez az első is a... Ja, szóval ez most kicsit ilyen mixelt. Most készülnek előbb a második, mint az első. Jó, még lesz dobás. Ezt dobás. Is dobtuk, ugye? Ugye dobtuk, jó. Igen, dobtuk. A 50-es vak szinten valószínűleg egyébként már itt 9-es, hát de még mondjuk 9-es párral. Valószínűleg azzal nem mennék már 50-es vak szinten. Túl szűkek vagyunk és túl rosszul játszik post-lop, OP a 9-es hát OP, párszinten. Hát OP, OP játszik rosszul. Nem szeretek olyan játszani igazából. Mi történt itt valaki? Ja, 4x azért azt látjuk, hogy ő nem... De már másodszor? Nem, az előbb is 200, csak akkor 5x volt. Ezt meg is állítottuk ja, hogy, az első ja, tényleg, hogy 200, ez a 200. És 150-ig és 200-ig fog emelni? 150-nél? Majd meglátjuk. Lehet akkor bajba lenne. Bubi 9, ez semmiképp sem. Ezt dobtuk. A kis vakot egyébként nagyon nem szoktam megvédeni, tehát az... Nem is tudom mit. Tehát királydáma suited talán kólozni. Hát meg azért ő... Királybubi suited talán. Azért neki adnék kreditet különben. Ő most nyilván 21% cut off steal, de azért attól függetlenül nem nagyon lazán. Viszont hogyha dobtak volna hozzánk, akkor mindenképp ráemeltem. Persze, tehát ugye 150-ig, mert szimplán csak az a rész, az profitot fog termelni, tehát az, hogy 80%-ban. Hát igen, az előbb erről beszéltünk, igen. Bootis off, ez olasz ellen nem emelném meg. De csak azért, mert ő 40 per 19-es, és ő szóval nem. Úgy gyakran kólozunk, és az olaszok azok szeretnek spewolni, úgyhogy... A VP-zgetni, jó. Bubitizás az ugyanebből a szempontból nem mentem volna meg, bár azért kicsit jobban játszik post-op, mint a bubitizop, de hát... Ez egy szép pot. Pot. Ez a dobás, dál 3 dobás, 8 dobás, dobás... Dobás. Dobás mindenképp, csak... Nézzük történik a vakunk. Na. Ha flopot nézhetünk. Hú. Tehát ezt csekkeljük, semmiképp se befegyünk vele. Check. Ugye egy check, hát most potom. Hát foldoljuk, hát most lehet, hogy jobban olasz, vagyunk. Olasznál nem biztos, hogy rosszabbak vagyunk, de azért nem akarunk. Hát persze, meg hogy itt megadnánk, foldoljuk. Akkor most riveren elég nagy bajba lennénk. Persze, mert ugye lenne egy ötös még akkor is lehet, hogy azért néha lesz nála is lap. Egy olasznál is lehet, néha. Egyszer egy évben. 4BB UTG, azt mondta. Kicsit szag, vagy lagol, nem? Vagy nem? Nem tudom, szerintem nem. Háromszért. Tehát Ivan is 100-as vak szinten is 3x-el. De egyébként hogy szoktunk emelni ezt azért? Ja, hát az elején lehet 3BB-zni, vagy hát én 3BB-zni szoktam ilyen 30-as, 40-es, meg 50-es vak szinten már nem is mindig. Koraiból mindenképp. Aztán Buttonről 2,5BB-zni szoktam, illetve van egy speciális vak szint, ami az én szabadalmam, ez a 80-as vak szinten 185, de mindennel. Egyébként úgy kell emelni, elmondom nektek, hogy 10-es pár plusz, ász bubi plusz 5BB, minden mással 3BB. Ez a kifinomult játék, és ez vezet győzelemre. Mert ez vicc egyébként. Volt egyébként. Viccet félretéve, én egyébként úgy szoktam, hogy 20-as, nem 20-as nincs, ugye, 30-as, 40-es, 50-es, 60-as vak szinten 3BB,
80-as, 100-ason 2,5 és összes többi 2 BB meccs. 2,25 BB, tehát vagy, ja. 120-ason 2,70-ig, és a többi. 150 nincs itt, ugye? De van. Nincs 150-es maximum. Nincs. Na, az a te on-game speciális. Ja, majd kiderül. Ah, igen. Jó. Jó, hát Ázdánóval nyilván emeltünk. Finnúrnak dobnánk mindenképpen. Mi? Neki nem, hát, de neki nagy a stackje. Hát, ja, jön, bár az effektív stack az csak 13 BB. 13 BB. Lehet, hogy meghető 4 BB-zet. Lehet, hogy a Szíriákónak kóloszhattuk volna egyébként ezt az Ázdánával. Mert ezért elég nagy. Hát, azért van 3 betje. Ja, mondjuk olyan sok info nincs valóda. Na mindegy, hát dobott. Olasz meg biztos nem dobtuk volna. Az egyértelmű. Bár azért 3 betel, nem 3 betel különben. Jó, de hát olasz, beverjél fel egy 8 offal. Ja? És ez most pont az? Hát, mire? Dobtuk, ugye? Dobtuk azt? Hát, gondolom. Dobtuk. Ja, mert csak már mi vagyunk a nagybak, azért van kevesebb zsetonunk, azért nem értettem. Hát mikét ne védjük meg. Igen. Bár, tök jó ocot kapunk, mennyi is nincs. 22% potonc. Ezzel. És ez lesz, ja, nem ez lesz a helyünk, hanem a következő, ugye azt hiszem. Egyébként ilyen 11-2 BB-t azt itt egészen bátran besavazhatunk bármilyen Broadway hand-el, bármilyen ásszal, bármilyen párral, hogyha nem emelt volna. Igen. De ezt be is lehet bizonyítani egyébként, hogyha... A pillanat, csak megkeresem a... Ez lesz itt az. Vagyunk. Analizáljunk. Tehát most ő tegyük fel, nem emel. Böltetek, hogy nem emel. Igen. És mondjuk az ő csípeiből 300-at odadunk Ventus Showdown-nak. És ő megkapja az 1505-öt. Ja, mondjuk itt csak 11 BB lesz, de igazából ez lényegtelen. Tehát most itt megmutatom csak azt, hogy mondjuk van nálunk egy kettes pár. És megnézhetjük, hogy ez szinte mindig kihasználhatatlan sav lesz itt. Tehát ha megnézzük a grafikont, azért ennyire lazán nem fog kólozni senki. 10 BB-t, 9 handit nem fog 70%-kal kólozni, mert akkor elcseszi a saját maga elvéjét is. Igen. Ugyanez igaz mondjuk arra, hogyha van egy ász 2 offunk, ami teljesen mindegy, hogy milyen range-el kóloz, profitábel is lesz. Ja, igen, világos. És mondjuk legyen egy bubi 10 offunk, ez egy kicsit már necces lesz, de ez is még azért bőven benne van. Hát ez is azért az Oli-nek jó részében profitáblis lesz. Milyen érdekes, hogy ilyen a grafikon egyébként, hogy tehát nem csak elfelezi, hanem alá megy és vissza, ja, tehát ja, parabola. Hát persze, mert azért, és hogyha mondjuk nem király pár, hanem mondjuk a bújtizás, az meg pedig egészen biztosan, hogy ja, hát az nem is kérdés. Jó, tehát... Hát magyarul push. Magyarul ez itt mindenképp push lenne. Ah, és most jön a hendünk, amin elidőztünk. Ja. Ah, tehát ugye beszéltünk arról, hogy Finn úr 5x3-at játszik, ami annyira nem laza. Ellenbefeszes. Ellenbefeszes, igen. Tehát és... most rendben, kapunk 27%-os potocot, de... Jó. Tehát milyen range-el emel itt Finn úr? Klikkel? Mivel klikkel? Tehát én úgy gondolom, hogy ez hány százalék itt, tehát most nem is tudom. Nálad kicsit több hand volt, nem? Nálam sem volt, nem 13x9-et játszott. Akkor is ilyen... De ilyen 4% volt az early emelés, ja, azt hiszem. Ja, amiben mi volt benne? Tehát ászpár, tehát bújpár plusz és ászkirály. És ászkirály. És ennyi, ugye? Igen, és ennyi volt, ez az emelő range. És nálad azért jóval több hand volt, ilyen pár száz már volt. Igen, nem? Igen, tehát 4%-ra beállt, és bújpár plusz és ászkirály volt ott a... Meg pókerstóboljuk? Hát csak hogy megnézzük, hogy alapból mit teljesítünk ezzel. Tehát hiába van pozíciónk, 10 BB-t játszunk. Egyébként azért ütőzünk el ezen, mert ez történik, és... tehát most... És ez bántsa a szemünket. Csak hogy nézzük meg, és hogy alap... ez csak 3%, igen, akkor annyi volt. Ja. Akkor ráadásul nem is 4, hanem 3% volt. Tehát hogy most akkor nézzük meg, hogy ezzel nem hogy teljesít, már alapból hogy teljesít a királybubiesünk. Tehát 26%-os underdogok vagyunk, tehát ez azért...
Tehát nem lehet valaki olyan jó posztot játékos, nem? Hogy, hát lehet, csak nem 100, csak nem 10 ez mi nem, DVD-dip. Nem 10 DVD-dip, ezt hagyjuk meg a Phil Helmutoknak. Tehát ők játszanak 10 DVD-dip posztot, jó, de mi ezt ne csináljuk, mert ez nem vezet profitra. Ez nem vezet profitra, igen. Na nézzük tovább, hogy mi történt. Tehát egyszerűen nem lehet. Meg különben is, hogy most Ventus Odán Oli megy, akkor most mit csinálunk? És ő dob. Vagy ő Oli megy, akkor most mit csinálunk? Tehát most megvan az otcunk a kóra, de hát nagyon nagy underdogok leszünk, hogy így bepakolják. Úgyhogy... Na nézzük, mit történt. Ez kialakult, egy potnyi pénzünk van, és itt kaptunk egy toppá. Ami igazából egyben a legjobb, és egyben a legrosszabb hát, lap is. Igen, mert hát most mit csinálunk? Tehát és behívja a face tech-ét, hát szuper committed. Hát most, igen. Tehát ez, most ez, nézzük meg, hogy most, hogyha Oli megy, akkor még mit tudom, lehet, hogy... Üsd be ezt a boardot stove-ba, hogy ha ugyanezzel a range-el megy Olin, azaz C. Mi a C? C. 8H. És húzd be, hogy lássa. Tehát, hogyha itt felteszik azt, hogy bújpár, akkor committálja magát. Tehát még akkor is, tehát nézzük meg, 25%-ig van. És hogyha bújpárt kivesszük? Tehát még, ez akkor átírom, hogy QQ-ra, ugye? QQ plusz, ja. Tehát így meg aztán, hát... 14%-ig van. Hát, azért ez... Ja, de még mindig nem tudjuk, mi történt, csak mi már itt előre gondolkodunk. Igen. Dob, és most, hát most mit csinálunk? Tehát... Ez az a szituáció, amiről beszéltünk. Ezért van az, hogy a legtöbb pószlop hívát preflop követik el, mert hát most király magas flopunk van, és most hogy dobjuk el? Tehát... Na igen, szóval ezért nem kellett volna preflop pólozni, mert hát most nem tudom mit csinálni, tényleg, hát most jó, berakjuk, de... De ez úgy, hogy komitálja magát ő... De hát most... Ez... most... Tehát talán... És éppen szettje van, de... Tehát most... Még nem az, hogy kivágtuk. Jó, levákoljuk, persze, de azért... Törn és a River játékunk elég erős, de... De... De gyakorlatilag, hogyha a range-ét nézzük, akkor egy 15%-os... Hát, jaj, 15%-os ekvitére tettük be. És hát az meg a másik, hogy azért ezen az asztalon tudunk ennél jobb equity-vel all-in kerülni, úgyhogy... És ráadásul most... Jó, most ez mindegy igazából. De az a lényeg, hogy... Tehát ez így nem követendő. Tehát ez egy nagy hiba. Ez egy nagy, hatalmas hiba. Tehát preflop most... és postflop is. Tehát preflop a hiba. De preflop a hiba. De preflop, hát most egyszerűen nem tudjuk lejátszani ezt plusz szervével. Tehát most találunk egy bubi magas flopot, akkor azon ugyanígy járunk. Tehát csak annyi, hogy elvívjuk, akkor az ász király, de hát most... Jó, hát világos, szerintem mehetünk tovább, ezt majd beszéltük. Tehát ez... Minden esetre ez nem követendő példa, hogy hiába szép lap, meg minden, de nem. Nem. De nem, hát ennyi. Jó. Foldoltunk. Fold. Fold, az is. Az is foldolt, igen. Nézzük itt, mi történt a... Ez egy érdekes kérdés, hogy a pushol. Igen, és már pedig pusholt. És ha megnézzük, hogy a 29%, hát ő azért nem egy... Nem egy ink, vagy egy zamoda. Nem egy ink, vagy egy zamoda. A zamodáról annyit kell tudni, hogy 93%-ot pushol small blindról. Mondhatjuk, hogy elég széles range-et teszünk. Mondhatjuk, hogy nem olyan peszes. 160-as vaccint, ugye? Ott van. Ő lenne az a hand. Analizáljuk. Tehát, vannak olyan játékosok, akik ellen ez meggondolandó ez a call. Akik mondjuk nem 25%-ba teszik be, mint mondjuk Ivane is. Már mondjuk 75. És lehet, hogy jó mondjuk Ivane is se, tehát azért ez benne van az, hogy 30-as vagy 40-es vaccinten lop. És ott azért gondolom elég gyakran, tehát az is leviszi, gondolom, ezt a statot. Most lehetne kicsit finomítani, hogy itt beállítom csak azt Hold a Manager, vagy csak a 10-ből jönnek kisebb push range-ek, de mindegy, ez most nem is lényeg. Tehát mondjuk, mit vegyünk? Egyen? Hát nézzünk 30. Arany középutat valami, 30-40%. Ja. Tehát körülbelül ez lenne az optimális core range, ami egyébként, tehát gyakorlatilag mondjuk minden pár lehet, hogy nem is lenne benne, de mondjuk egy ilyen 6-os pár az már az elég nagy plusz fölmutatni, nem szerintem? Hát igen. Legtöbb ász, tehát szújtirászok azért benne lehetnek, a nagyobb off-szújtok és a szebb Broadway hendek kell profitálisan kólozhatnánk. Egyébként nézzük meg azt, hogy itt most milyen push range-el kell rendelkezni. Tehát ha valakinek az a megfigyelés, hogy itt 55%-nál gyakrabban pushol, ami azért előfordul néhány ember. Volt, láttunk már ilyet, igen. Zamoda Ying 84, a kínai kutya.
Aki nem azért második a leaderboardon, mert olyan jó. Hanem mert hatalmas grinder, mert hát Ja, hát break even. Jobban jár, mint hogy a kobrákkal harcolnám. A rizsföldön. Igen, jogos. Na, ja, tehát 55%-ban kell pusholnia, hogy nekünk itt jó legyen a királyható fal, akkor... Egyébként, hogyha valaki olyan elmebeteggel találkozik, mint mondjuk King, akkor... Hát nem is King, ja, Zamora. De mondjuk legyen akkor 90%. Akkor ő ellene eszméletlenül megnő a core range, tehát ez egészen biztos, hogy dáma 8-es is benne lesz, meg a hát dáma az biztos, 6-es is talán. Dáma 2-es. Jó, mondjuk ilyennel azért nem kóloznék sohasem valószínűleg, de, ja. De azért ennél már minden van. Második lappal lehet kólozni. Tehát hogyha első körben dobsz, másodikba kólozhatsz, harmadikba dobsz, negyedikbe kólozhatsz. Ja, most T7-essel azért nem kóloznám le persze, de azért megfontolandó, hogy itt az nagyon lazán kólozhatunk néhány embert. Ja, hát nézzük tovább, tehát jó. Világos. Tehát K-je off és K10-es volt a range. 6-7 off-es, ez itt, ha dobnak hozzánk, ez egy no-brainer push. Mivel kóloznád le ezt a zólit? Igen, előbb beszéltünk. Hát... Tehát itt már azért nem SB-ről pushol. De... Tehát ez azért igen, sokkal tájtabb. És ő amúgy sem egy hatalmas push marad. Szerintem ilyen 9-es pár egyébként. 9-es pár, és átbújval nem biztos, hogy kóloznak. Hát itt én úgy gondolom, hogy ő amivel Oli menne... 8-as, 9-as pár. Hát Oli menne persze, de most nem az volt a kérdés. De hogy ő mivel menne Oli, és annak függvényébe? Hát szerintem párokkal Oli megy. Hát azzal mindenképp. Párokkal Oli megy, A8-essel is Oli megy, a 9-10 off-al szerintem. És mondjuk király bubi, király dámával. Szerintem ez a... Hát ja, ez lehet. Tehát most nála a... Hát nézzünk egy 25%-ot, nem? Az azért nagyon sok. Sok? Ez a 19%. Tehát mondjuk egyébként egy reg körülbelül, amivel Oli menne, amivel például itt én Oli mennék, az körülbelül így nem. Tehát ez azért jó, hogy azt mondtad, hogy a 25% sok, mert most bájtottál annyi. Jó, csak azt mondom, hogy egy reg mivel menne Oli, tehát mondjuk ja. Jó, nem, hát mondjuk ász. Hát jaj, egy körülbelül ász 8 inkább. Valami ilyesmi, nem? Igen. Kettes perben. Na mindegy, most ez így hozzávetőleg 20%-kal. 21. Tehát ez lenne a core range-ünk, ez valóban hatos párt is írja, viszont Ivan és ő biztosan nem fog Oli menni ennyire lazán, tehát mondjuk, na. Mondjuk az a gáz, hogy itt most nem tudom berakni király bubi offot, meg ilyesmi, de... Ja, mert ez ilyen... Meg, hát, lehet, hát jó, nézd ezt körülbelül szerintem jó. Írtam egyébként ezzel kapcsolatban már a Sit and Go Wizard készítőnek, hogy hadd variálhassa már én a push range-et egyesével, ne. Tehát ne csak ilyen sávos rendszerbe leessen. Nyilván. Hát mondjuk jó legyen ez, de szerintem igaz is. Jó, hát nézzük. Hát jó, ez szerintem körülbelül egyébként. Ez már. Nézzük, jó, hogy ez mit. Most ezen valóban 7-es pár ászok vissza. 7-es pár. Ja, hát ez amit mondtam körülbelül. Jó, hát nézzük tovább. Jó. Bubi 4. Ó, közben kiesett a... Kákú. Az benne volt, hát ez jó. Ő is kolozott 7-es párra. Bubi 4-essel... Olaszra nem tolnám rá, mert azért ő néha Bubi dámát talál. Hát nem néha. Az mindig bekolozza. Jó, de nem így talál Bubi dámát. Ász király off, hát most ez... Én itt rátolnám egybe, nem? Ja, én bár lehet rézelni az olasz miatt, mert néha megadja persze, de azért legtöbbször itt betolnék minden helyet, amivel ó. Tehát amivel itt játszanék, az holin mennék. Na nézzük. Igen, egyébként. Jó, hát most ő talált egy valamit. És előadja a nagy halált. Előadja most a 8-as párt. És... Nem, el akarja dobatni a 8-as párt. Ja, 8-as párral akarta dobatni a 9-es párt. Ja, lehet. Vagy a dáma 10. Hát, és dobott. Tehát ez elárulja, hogy mennyire jó játékos. Ő az olasz. Most igen. Na, ma nézzük tovább. 6. Ez fold. Nyilván fold. Hát nyilván fold 6-6. Ezt nézzük, mi történt. Ez itt egy érdekes hand. Én úgy gondolom, hogy ez itt marginálisan pusholható. Nem lesz nagy plusz evé, de én úgy gondolom, hogy ez itt pusholható. És igazából hogyha, 10 BBD pusholsz. Mert ugye hát igen, 10 BBD, tehát hogyha itt emelünk, akkor már committire vagyunk. Hát ezt most megnézhetjük. Én úgy gondolom, hogy ez egy igen marginális pushnak felfogható. Ő az, ugye? Aha. Nem. De. Ő az? Ja, de, mert izénk lesz. Ja, igen. Ugye
megnézünk egy random, hát nem random, de egy core range-et, egy viszonylag értelmes core range-et, tehát hogyha mondjuk mindenkit értelmesnek feltételezünk az asztalnál, akkor olyan 7-es pára. És ő nem kóloz. Hogy tudom ezt kivenni? Hát nem tudom. Na mindegy, szóval beállítok itt egy core range-et, tehát mondjuk amivel... Lehet ez szerinted? Ó, használ. 8. Hát de most csak értelmes játékosra ja, akarom. Ja, akkor 8-as párral nem kóloz. Úgyhogy úgy tényleg hát, all-in ment a csípőben. Ja, 5BB. Ja, de 5BB-t. 5BB-t lehet. 5BB-t lehet. Igen, ez ő nyilván vagy feszesebben fog kicsit kólozni, mert ő neki azért szerintem sokkal tízes, több tízes pár. Van. Igen, ez körülbelül ez be fog kólozni. Azért akkor már az emberek elcsábulnak. Na. Ja. Így? Ja. Na. Nála hány BB-s stackje van? 1280, hát azért ő is 6 BB-je van. 9-es pár körülbelül. Az Bull Suited. Ő a kisvak, mekkora stackből? 1500, hát mondjuk neki is akkor ilyen 9-es pár. Már azért van bent zsetonja. És mondjuk ő neki ilyen mint tudom én 7-es pár plusz, nem? Hát ő azért állt abban. Ja, hát mindenképpen. 7-es pár, 6-os pár plusz. Hát ja. Neki azért, ja. Jó, nézzük ezt, oké. Okay. Jó, tehát ez ellen szerintem egy kicsit marginális lesz a push 6-os párra. Hát ja, tehát ilyen. De azért ennél sokkal lazább core range-ekkel találkozunk néha, tehát ezért mondom, hogy hát itt csak azért... csak akkor, hogyha feszes játékosokkal ülünk. Feszes játékosok esetén mindenképp, és tehát itt azért sokkal gyakrabban látunk kólokat, mint tudom én, AS10-ektől, AS9-estől, mint tudom én. Tehát azért ez nem ilyen, nem ennyire laza, vagy nem ennyire feszes lesz legtöbbször, de csak azt mondom, hogy a legtöbb reg az mivel kóloz. Lehet, hogy ő Szíriákó mondjuk. Nem is ő inkább, hanem valami olasz. Talán egy 7-es párt nem dobja el, lehet, hogy Mattó talál egy... Bubitizet, vagy Bubidámát. Nem dobja el, vagy ja. Talál egy királydámát, Fishbone nem dobja el. Tehát itt azért ez egy kicsit marginális lesz a push, szerintem. Na. Jó. TT. Mit csinált? Oli ment vele? Uh-huh. 4-6 előszint értünk a vakunkkal. Jó. Itt ezt 5 BB-t mivel kóloznak? Annak a függvényében, hogy ő egy reg, ezt tudjuk. Hát... K8, K9-es. Hát ja, az a mindenki. Nem, az a K8, K9-es, meg ilyen K10 off-tól talán nem. Hát ja, meg talán Bubidáma-es. Ja. Szint, nem, hát gyakorlatilag minden ásszal ezt lehetne kólozni, nem? Tehát itt azért ő... Le. Ő annyira nem feszesen megy all-in az 200-es vakoknál. 4-6 offunk volt. Ott van a 4-6 off. Analizáljuk, tehát itt ő mondjuk... Tehát ő mindenképpen be fogja tolni... Hát egy eszméletlenül az a range. Most nyilván jó, 2-essel nem biztos, hogy betolja, de mondjuk... De mondjuk 9-8 offal meg igen. Legyen egy ilyen 50%-os push range és az ilyen arany középút. Nem? Ja, körülbelül nézzük. És tehát megnézhetjük, hogy bármilyen ász, bármilyen pár. Hát akkor még sokkal lazább volt a core range-e. Dáma, dáma 8-ak, ilyesmi. Szép hendek. Szép hendek, igen. Tehát, és főleg az, hogy nekünk van a chip leadünk. Tehát ja. Azért. Jó. De azt hiszem ez meg fog még történni a későbbiekben, úgyhogy... Ja. Jó. 3-es. Az olaszra semmiképpen nem tudom, igen. De egy értelmes játékosra hatalmas nyomást helyezhetünk itt egyébként. Az akár meg is rézelhetjük és dobjuk az 5-3-est, akár all-in is tehetünk néhány játékost, azért az 5-3-es az eléggé erős lap, nehéz dominálni. Na igen. Mert majdnem egy 10-9-es, az meg már majdnem egy 2-es pár, tehát... 8-4-es, ez dobjuk. Mindenképpen dobjuk, mert hát az olasz miatt. Hát dobás. Meg egyébként is. Ász, nézzük itt, mi történik. Nem vagyok ellene, most a két vaknak kólozunk. Ugye, de hogyha az a termünk nekik dobjuk, akkor jó, lehet. És nekik pedig kólozunk. Jó, mind is megmondjuk a vakukat, ezt dobjuk. Nézzük itt, mi történik. Jaj. A
ott elég üres szegény, de hát a 18-as ez azért nem feltétlenül egy egyértelmű fold. Mint a legtöbben gondolják ezt itt, mert azért, hogyha itt ő egy reg, akkor... És ő reg. Akkor itt azért ő nem 28%-kal megy all-in, hanem mondjuk ebben lehet, hogy benne vannak az ilyen 98-esek. Jó, hát nézzük meg ezt. Szerintem egyébként itt azért ez egy igen marginális fold. Hát azért annyira még nem marginális fold. Megnézed, hogyha valaki 55%-ot pusol, akkor már azért... Na jó, de hol vagyunk? Cutoff-on van, nem? Igen, nyilván, hogyha... Button-on lenne, akkor... Button-on vagy SB-n, akkor azért lególodnánk. Evidens, de cutoff-ról azért még tudunk dobni. Ja. Szóval... Ja. Értem, 8-2 dobás. És itt kaptunk egy... Ja, itt. Ja, erre emlékszem, igen. Igen, csekkeljük. Az olasz közben sztekre tett szert. Ez sose baj. Call, igen. Hát lehet. És most azt mondta, hogy overbet. Jó, hát... Elképzelhet, hogy elő vagyunk. Az előző videón, amikor néztük, akkor valami olasz csinált valami butaságot, nem ilyen valami otromba, ostoba betekkel valamit megnyert, nem is, és mutatott a végén valami teljesen junkot, de nyilván most itt nem fogunk ellene 3 utcát bluffkecselni. Hát persze, meg lesz jobb szituáció még, meg hát jó stackünk van. Tovács. Igen, ez jó a standard. Az olasz közben gyarapodik. Ja. Egyébként arra figyeljünk, hogy ezt tehát az előbb ugye mini rézeltünk királypárral, szóval azért egyensúlyozzuk ki a range-ünket. Hogy... Hát ahogy mondtam, 5 BB. Ja. És 3 BB a többivel. 2 BB királypárral, a többivel all-in. A királypár plusz az ilyen. Igen, az fold. Jó. Ez is fold. Na és igen, itt, hát ez standard call. Hát ez már látom előre. Rich is to regs, ez egyértelmű, tehát ez itt bármilyen ásztal lekólozzuk. Ő azért itt... Richie Sturex nem lennék meglepődve, hogyha itt ennyit tud ránk. Meg ez a move egyébként, szóval más, nem tudom, hogy mikor mondtam el. Azt nem mesélted. Farside-nak a specialitás az ő videójában, vagy ő csinálta ezt először, hogy amikor csak komitálta magát látványosan, tehát mondjuk beemelt 1700-ból 1200-at vagy 1500-at, hogy ezzel nagyobb előtt mutasson, csak hát ez pontosan az a lényeg ennek, hogy sokkal gyengébb lapja van. Nyilván. Láthatjuk egyébként az Ask It Off, tehát itt kb. Már tehát 2011-ben nincs olyan játékos, akit ne pusholna be 35%-ot. Ja. Vannak, de azok kihalnak pár esengén belül. Pár esengén belül, akik belimpelnek eljött, tehát most nézzük meg, tehát azért legtöbb játékos meglát itt egy Főleg egy reg, hát ez nem bírja megállni, hát, tehát itt még akár bármilyen Broadway Handel kóra. Jó, hát nézzük, hogy ez mit mutat. Még bármilyen dámával is le lehetne gólozni ezt. Tehát mondjuk King ellen nem gondolkodnék dámán. Dámán! Hát dámán van! Hát ne kopd már, hát dámád van! Ja, és kiejtettük egyébként. Ezt itt nekünk... Csak nem néztük meg, hogy ejtettük ki, vagy mit mutatott. Tényleg nem néztük. De másik volt, másik irányú. Mit mutatott? Tehát ennyire lazán, 14-es. Ez még egyébként valószínűleg a range-nek a közepe. Közepe volt, ja. Meg is néztük a múltkor. Meg is néztük a range-nek közepe. Aztán, hát törnön elég nagy bajba volt. Hát, főleg rivelen, de aztán már open-endig-je is volt, de... Ezt itt egyébként nagyon könnyen rá lehetne tolni legtöbb regre. Csak nem az olaszra, mert ugye... Nem az olaszra, ugye, mert tehát, ha megnézzük, van itt ez a Siriaco nevű úriember. Hol a 3-7? Szóval, ha látod. Ott van. Még 4 BB stack-je van. Tehát 4 BB stack-je van, és emiatt az ICM hatás az rendkívül jelentős az ő számára. Tehát ez a 15%-os core range az azért nagyon-nagyon... Nem 15%-nak kellene lennie. 15%. Tehát itt mondjuk én találnék egy ász bubiás, még akkor is sírnék, de hogyha még az ász dámával sem biztos, hogy kóloznék, sőt. Ja. Jó, mondjuk, de mondjuk legyen csak a példakedvéd, itt egy 9-es pár plusz core range, és az ellen már egyértelmű push. Nem is kicsit, tehát masszív plusz elvéd. Igen. Tehát, hogyha feltérezzük azt, hogy ez egy értelmes játékos, akkor ez itt egy ennyi tupus. Szinte ennyi tupus, igen. Mert hiába nagy mínusz elvény, mert ő meg nem kólozhat itt. Ja. Mert most, ha megnézzük, akkor most az ő helyébe leszünk egy ász dáma essel, és most mi van? Ha valami most nem oké. Okay. Ja, mert most nem, mi push? Check. Ő push, és megnézzük, tehát
Kukú plusz Tehát a torony. ázdában esetleg nem tudunk profitábilisan kólozni, még akkor sem, hogyha tudjuk, hogy 100%-ot fussa. Igen, ez nagyon érdekes különben, és ezt sok játékos emiatt nem szóval tud nézni. Még a bully pár is igen necces lesz szerintem. Tehát... Az már annyira nem necces, de... De azért, ja. Ja. Tehát értitek a lényegét. A történetnek. Na nézzük tovább. Most már négy hendig. Négyes pár ez... Ez mi történt? Ez jó. Végülis jó lehet, hogy az olasznak dobunk. Elméletileg nem lehet rossz, igen, mert szíriákonak úgyis committireg vagyunk, és még hogyha elvesztünk 800 chipet, az nem lesz a világ vége nekünk, mind a kettőt még azért domináljuk chipekben. Kicsit kellene nekem nyilván, hogy ő egy okos párt. És egy kicsit jobb van egy nálad. Kicsit jobb. Nem sokkal, de egy kicsivel. Egy kicsivel. Aztán lesz sikerül. Még ilyen flop után, én mondjuk nem volt. Nem, tehát nem volt túl jó. Nem volt túl jó. Ugyanolyan volt. Sokkal jobb lett volna 6-6-7. Ja. Mondjuk, igen. Ja, és akkor turn 7. Ja. És akkor már hogy nem csoppolunk. Hogy nem csoppolunk, igen. A dáma 10-es ez itt szerintem jó volt. Igen. Nincs úgy gondolom. Hogyha hát, nagyon hittek, akkor néha be lehet volni, de én úgy gondolom, hogy itt azért legtöbb ember az le fog kóldozni minket egy királydámmal. Annak ellenére nem jó kól 10 dolláron azért nem pítészkednék a dáma 10-esre. És ezt néztük, hogy ez elég. Ez volt az, ami múltkor sokat időztünk el, mert én úgy gondolom, hogy ez itt nem lehet profitábilis kól. Én nekem ez a megérzésem. Most nyilván rátoltuk mi, de én úgy gondolom, hogy itt nem lehet olyan push range, ami jelenleg profitábilis. Hát nézzük meg Citadel Movizárban, hogy mit mutat. És akkor majd. Tehát ász még off, nézzük meg. Tehát, hogy ha tudjuk, hogy ennyit úgy push-sol, akkor... Akkor csak nagyon minimális plusz szervét tudunk felmutatni. Nagyon necces még úgyis. De nézzük meg neki a statjait. Tehát azért Zamod ellen lekoloznánk, mert utáljuk. Na jó, de most erre fölteni a versenyünk. Nyilván nekünk van ugye a második legkevesebb chipünk, és inkább ő ellene akkor... Tehát inkább ő ellene játszanánk le a flip közeli helyzetet, de egyrészt még van 7 BB-nk, másrészt... Hoppá. Vírus a gép. Ó. Oh. Na jó. Ráadásul a Winamp. Hát a Winamp az mindig az különböző. Tehát, hogyha ő itt anytool pusholna, most 71 héten, de ez nyilván nem túl jelentős, de én még akkor is eldobnám. Valószínűleg. Mert most nyilván fold equity-ing nem volt, én úgy érzem, hogy ez itt nem egy plusz szervék volt. Tehát most az, hogy betettük 6 vagy 55%-ra, hát most... Ja, hát necces, világos, necces. Nem a legnagyobb, nem a legnagyobb hiba, de én úgy gondolom, hogy itt nyilván egy jó játékos itt anytool ráfussol, de az ász4 az, hát... Jó, hát figyelj, nyertünk vagy nem? Jó, hát törnön sorunk lett, vagy ja, nem lett sorunk. Nem lett sorunk. Nyertünk, nem? Nyertünk. Akkor meg. Jó. Hát nézzük tovább. Tehát necces ez is, igen. Bár még mindig jobb, mint az a király bubja. Hát a király bubjás az mindenképpen. 14. Jó, ez nem is érdekes. Hát ez egyértelmű szíriákónak volt, tehát itt már azért jóval kisebb az ICM hatás, és tehát van olyan játékos, hogy akit anytool rápusolom, hogyha ICM lesznek. Hát legalábbis sokkal szélesebb range-en, mint mondjuk négy handed, úgyhogy ez biztos. És megnézhetjük itt azért, hogy mennyire lazábban tudunk majd kólozni, amiatt, hogy hol van. Itt azért, tehát ez itt nem ez lesz. Egy értelmes játékos Szíriákon mondjuk eléggé agrónak tűnik, tehát mondjuk itt ez egy bármilyen dáma es, nem? Most te itt egy dáma 2-es találsz. Ez itt körülbelül ez, aha. Hát ez biztos, ja, meg hát azért nem, az a szar, hogy nem lehet speciál, vagyis nem lehet. Persze, de most nem tudjuk berakni a suited konnektorokat, de... És itt a grafikon, tehát itt azért már ez jóval lazábban kólozható, mint az előbb mondjuk az, tehát az, ahol 60, nem tudom hány százaléknál volt. És különben is, hogyha ítél mondjuk, akkor első szempont nem kezdve az, hogy megnyerik az SMG-t, és főleg, hogy itt, hogyha ő itt lenne egy ezrestek, akkor eldobhatnánk, mert akkor még a második hely az szinte garantált, de így szerintem ez egy no-brainer call. Hát arra nem beszélve, hogy... Domináljuk, nem is picit, mert nagyon... Ja.
Igen. Na nézzük, hogy levertük, nem is emlékszem, az olasz levertük-e. Kiesett, és innentől kezdve igazából az... magáért beszélnek a hendek, tehát hogy... Ja, ezt nem kell nagyon elemezni. Nézzük, ez fogod. Még annyit néztünk meg egyébként, tehát hogyha... Ha emlékszem. Tehát például nézzünk itt egy hendet. Egy reg, aki tudja azt, hogy milyen range-el kollozni Anitu ellen, ő ellene nem tudunk betenni az Anitu-t. Tehát az, ami... Tehát most... Tehát körülbelül az a range, amivel én kolloznék itt egy all-int, az... Valami ilyesmi, nem? Tehát egy értelmes játékos ellen... Jó, mondjuk ez. Legyen ez, aha. Legyen ez egy bubi 7-es, azt egy jó játékos ellen szerintem nem dobnál már 8 BVD. Dáma 2-est, ez lehet, de viszont... Hát jó, nagyjából szerintem jó ez különben. De 98-es, az biztos. Az biztos, hogy nem. Az biztos, hogy nem. És ezzel azért nem lehetne ennyi túlval pusholni, de ha megnézzük, egy random fish ellen... Ott van Banga. Ja, igen. Egy random fish ellen, aki eldob vagy a hengyeinek a 60%-át, tehát csak 40%-a kóloz, az ellen valószínűleg azért ennyi túlbe lehet tenni. Tehát mondjuk nézzük meg egy fishi, aki nem kóloz azért megfelelően. Mondjuk csak 20%-a. Vannak olyan játékosok, akik bubidám, azért nem dobja el, de... Tehát mondjuk bármilyen ásszal és ezekkel kólozni, ez azért meglehetősen egy feszes core range lenne. És ezen gyakorlatilag bármilyen kettő hendet berakhatom. Tehát 98% ennyitú mehet rá. Világos. 8-9 BB deep, mert tényleg nem veszik rá magukat arra, hogy kólozzanak olyan szép lapokkal, mint mondjuk a Bubi 9-es, meg a Király 5-es, ami egy snap call szerintem. Oké, okay, nézzük meg még a végét. Egyébként én a legtöbb játékos ellen Nash-féle push range-re szoktam, tehát a regek ellen. A kólozott? Ja, és csoppoltunk. És csoppoltunk. Dobott. És érdekes lett volna, hogyha ő betolja, hát akkor kóloztuk volna. Úgy gondolom, hogy még egy ennyire fishy ellen is lekólozhatjuk dáma 10-essel. Vagy offa. Hold azért. 8-es. Hold. Hold. 10-es. Meg kiszagolta a kutya. Kiszagolta. 9-es. Egyetlenül push. Fold és... és itt a vége. Azt hiszem, hogy all-in hát ezt ennek. Egyértelmű push. Bubi 6. És lemákoltuk. Ezzel megértek a szilengót. Hát így összességében... És még így is mínusz lett az LV. Áll a KIS. Amiatt a KIS-nek, igen. Igen. Tehát összegezve, amit el tudunk mondani, az, hogy... Most igazából egy nagy és egy kisebb hiba volt benne. Melyik kisebb hibá gondolom? Hát az ász 4. Ja, az ász 4. Hát az megkérdőjelesető minden esetre. Tehát nem akkora hiba semmiképp sem, mint a KS, de tehát a lényeg az, hogy figyeljünk az ellenfeleinkre, mert a Hold'em Manager nem véletlenül írja ki azokat a statisztikákat, amiket megállt, az tekünkre. Mert még 50 BB deep lekólozzuk, vagy 10.000 BB deep. Akkor azt mondom, jó, de itt azért ez korán sem volt. Tehát tényleg rögtön ennyit mond Phil Helmut, meg a barátai Mike Metuszó. De azért ő felettük nem véletlenül járta az idő. Úgyhogy most tényleg ez nem sértésből mondjuk bárkinek, de azért ez, tehát meg a célja ugye a videónak az, hogy leak-eket találjunk, és olyan dolgokat, amiken pénzt bukunk el. És tehát ennek függvényében inkább megmondjuk azt, hogyha valami igenis nagy hiba, és az a királyzúgás az hatalmas volt, hiba. Hát ez az volt, jó. Na, úgyhogy ez lett akkor az első videó újra. Reméljük, hogy a hang az működni az fog. Az működni fog, hogy mindjárt kiderül. A második az kész van, és akkor majd jelentkezünk a továbbiakkal. Sziasztok! Sziasztok!